Sziasztok gyerekek, én Laci vagyok, és ez itt egy ilyen tutorial, mit csináltam? Az itt egy ilyen tutorial videó lenne, hogy hogyan állíts be úgy a bandikaudat, hogy szépen vegyen, jól, és hogy minden jó legyen. Na nézzük. Először állíts be, hogy hova mentse. Így megnyitod és kiválasztod a mappát, hogy hova mentse a bandikem. Hát ezek ilyen alapdolgok. Na, ez egy kicsit fontosabb dolog, az, hogy maximum, mivel nekem ez bekapcsolva, hogy maximum mennyit vehet föl a bandika, mennyit engedélyezel neki. Én fel szoktam tenni 15-re, most nem tudom miért, egyen van, na mindegy. Ízlés szerint van a dolog. Ez a videó, ami a legfontosabb, itt vannak a gyors gombok, ezeket beállítjátok, ha akarjátok, hogy látszódjon a videóban az egér kurzor, és akkor ráhelyezze a webkamerát, ha van. Így. És a legesleges legfontosabb, ez itt. Tudjátok választani a videó MP4, vagy AVI formátum legyen. Én az AVI formátumot ajánlom, mert az MP4 az nagyon nagy fájl, és még annyira nem is szép. Választátok ki a képernyőtöknek a méretét, én ez nem a képernyő méretét, a gameplayekhez ezt használom. A minőséget ajánlom 100-ra, de 500-ra legtöbb, de utós vagyok. Hanghoz nem értek, ezt sajnálom. Itt a kép, az hogy rögzítsen, na, ez fontos. Az F9-el, vagy valamilyen beállítás, lehet az felem 8 is, de nekem ugye F9-re van beállítva. És akkor egérkurzor megjelenjene, zárhang engedélyezése, meg ilyenek. Kimenet, ahova mentél, akkor nézni a videókat. Ennyi lett volna ez a rövidebb videó. Remélem tudtam segíteni, ha igen, lájkolj a videót, sziasztok!